újra itt vagyunk, én meg a Geri. De most már az emlékből megy. Tárok, tárok. És kezdjük. Szevasztok gyerekek, itt vagyok veletek, ha tetszik a szövegem, tedd fel a kezedet. Rolika vagyok és tárokról jövök. Hidd el nekem tesó, egyszer én is felnövök. Sok lesz a nő, és sok lesz a pénz. Nem jó zöcsém, ha mindent félsz. Minden rendben, és soha nincsen para. Nem fog vissza, mama meg a papa. Soha nem lesz gondom, ezt éppen azért mondom, hogy ne félj, és tekér, mindig lesz a legyél. Döklöm az arcodba, tuti biztos befér. Torontó a hely, hol az időmet töltöm. Egy a lényeg, hogy a gulyás mindig följön. Köszönök innen, a netet töltöm. Hallgass a Dagit, ha minden igaz öljön. Yeah! Így jó! Jó, de jó! Így jó, így jó! Így jó, így jó, így jó! Dagat vagyok tesó, ez az én nevem. Torontó és tárnok, itt én az én helyem. Mert nem érdekel senki, és nagy szarok rád. Mert itt van a hely, amit nagyon igen várok. Mert itt van a bátyám, a Junior Feka bácsi. Ha ezt hallgatod, nem fogod megvárni. Együtt nyomjuk, a szöveget toljuk, az igazat megmondjuk. Ha, hogy mindenki egy nulla, és senki nem ér semmit. Remélem csajok, ez mindenkinek tetszik, a hip-hop nekem fekszik. Ez az én pályám, most jön a tesóm, az eszkazám bátyám. Nyilván csak nincs itt, így hát vége.